A keretrendszerrel történő kezdeti ismerkedéseink után most nézzük meg azt, hogy hogyan tudunk tananyagokat feltölteni. A keretrendszerben végezhető munka, kapcsolattartás a hallgatókkal, vagy tananyagok feltöltés, esetleg feladatok értékelése jellemzően tanári feladat. Azért, hogy be tudjam mutatni a tanári feladatokat, létrehozok egy újabb felhasználót a rendszerben, akit majd később tanárként fogok szerepeltetni. Ehhez be kell jelentkeznem adminisztrátorként, és a már megismert módon egy új felhasználót fogok hozzáadni. Az e-mail címnél arra vigyázzunk, hogy egy meglévő felhasználónk e-mail címével se egyezzen, mert akkor nem enged tovább a rendszer. Még mindig adminisztrátorként ki kell alakítani azt a struktúrát, ahol a résztvevők dolgozni tudnak. A virtuális osztálytermet, ami a tananyagokat összefogja, illetve ahol egy tanulói közösség tevékenykedik, kurzusnak nevezi a Moodle keretrendszer. A kurzusokat valamilyen logika szerint, például évfolyamok vagy témakörök szerint csoportosíthatjuk, ezeket a csoportokat kurzus kategóriáknak nevezzük. Nézzük meg, hogyan lehet ezeket a kurzus kategóriákat kialakítani. A portáladminisztráció résznél kurzusok hozzáadása, szerkesztése, hivatkozásra kell kattintanunk. Látható, hogy egy kategóriát már tartalmaz a rendszer. Emellé hozhatunk létre újabb kategóriákat, az új kategória hozzáadása gombra kattintva. Igazából csak a kategória nevét kell kötelezően megadni. Sajnos minden egyes kategória létrehozása után vissza kell menni ebbe a menüpontba, kurzusok hozzáadása és szerkesztése, és csak így lehet újabb kategóriákat hozzáadni. Hozzáadtam tehát egy humán kategóriát, ennek mentén csinálok egy újabb reáltárgyakat összefogó kategóriát. Ezeknek a sorrendjét itt a nyilakkal értelemszerűen lehet módosítani, illetve azokat a kategóriákat, amelyeket nem használunk, azokat ki lehet törölni, vagy ha nem akarjuk ezt a végleges megoldást használni, akkor el lehet rejteni. A kategóriákat több szintmélységben egymásba lehet ágyazni, erre mutatnék egy példát. A reál kategórián belül szeretnék létrehozni egy új alkategóriát, akkor lehet az a megoldás, hogy belelépek ebbe a kategóriába, és itt az alkategória hozzáadása gombra kattintok. Nézzük meg, hogy néz ki ez a eddig kialakult rendszer. Itt látható az egymásba ágyazás. Illetve egy másik lehetőség, hogy innen indulok új kategória hozzáadásával. És a szülő kategória legördülő listában választom ki, hogy hová kerüljön.
Ha elkészültek a csoportosításra szánt kategóriák, hasonló módon, tehát a kurzusok hozzáadása szerkesztése menüpontban tudunk kurzust hozzáadni a rendszerhez. Válasszuk ki azt a kategóriát, és lépjünk bele, amelyikben a kurzus létre akarjuk hozni. Majd válasszuk az új kurzus hozzáadása gombot. Az első, talán legszembetűnőbb eltérés a kurzus kategória létrehozása és a kurzus létrehozása között, hogy a kurzusoknál jóval több beállítási lehetőséget tudunk megtenni, de ezek közül most csak a tényleg szükséges mezőket fogjuk kitölteni, tehát kell egy nevet adni a kurzusnak természetesen. A rövidített név arra szolgál, ezt a nevet fogja megjeleníteni itt az elérési útvonalnál a rendszer, hogyha navigálunk az oldalon belül. És igazából ez a két fontos paraméter, amivel gyakorlatilag elkészíthetjük a kurzust. Más most nem is állítunk be. Amint elkészül a kurzus, azt a lehetőséget kínálja nekünk a rendszer, hogy töltsük fel felhasználókkal, azaz a meglévő felhasználóink közül rendeljünk hozzá egyet vagy többet. Ezt a felhasználók beiratkoztatása gombra kattintva tudom megtenni. Amint kapunk ablakot, annak a felépítése a következő. Vannak a rendszerben felhasználóink, akiket a portálon már rögzítettünk, és egy legördülő listából kiválaszthatok úgynevezett szerepköröket. A szerepkörök mögött valamilyen jogosultsághalmaz áll. Értelemszerűen vannak több joggal rendelkező felhasználói és kevesebb joggal rendelkező felhasználói a rendszernek. A Moodle korábbi verzióiban rendszergazda volt a legmagasabb rangú felhasználó, gyakorlatilag ennek megfelel most az igazgató nevezetű szerepkör. Őnál a kevesebb joggal bír a tanár, van egy úgynevezett nem szerkesztő tanár, illetve igen kevés jogosultsággal rendelkező tanuló. Én most egy tanár szerepkörű felhasználóval szeretném felruházni a kurzust, ennek megfelelően kiválasztom ezt a szerepkört a legördülő listából, és az megfelelő felhasználót, azt a felhasználót, akit én tanárként szeretnék látni a kurzusban, beíratom. És hogyha befejezem a művelet sort, akkor a párbeszédablak alján lévő gombra kell kattintani. Miután elkészült a kurzusunk, és hozzárendeltünk egy tanárfelhasználót, nézzük meg, hogy mi látszik ebből a portál nyitó oldalán. Igen, az egyetlen egy létező kurzus jelent meg itt, és alatta a rendszer automatikusan kiírja annak a felhasználónak, vagy azoknak a felhasználóknak a nevét, akik ebben a kurzusban tanárként tevékenykednek.